A genetika hány százalékban lehet, vagy szokott felelős lenni a rák kialakulására? Függ. Ugye a klasszikus genetikai háttér például ugye az emlő és petefészek rák mögötte a genetikai eltérés, ugye ez a BRCA1-2 génváltozat. Itt azért átlagban 5% körülbelül. Csak? Tehát az összemlő daganatok 5%-áért felelős ez a fajta a génváltozat. Ugye aztán vannak bizonyos béldaganatos megbetegedések, ahol a gén hiba esetén nem mondhatom azt, hogy csak nem 100%-ban, de előjön a betegség, és van olyan típusa, ami életmódi étkezési variációkkal, étkezési megszorításokkal vagy átalakítással azért befolyásolható.